A videókonyha mai felvételén egy nagyon finom vadast fogok elkészíteni. Ami alapanyagra szükségünk van, az először is a jó minőségű hús, amit bepácolunk az elkészítés előtt 2-3 nappal. Ehhez zöldségekből, vöröshagymával, fokhagymával készítünk egy nagyon finom, sós, ecetes, fehérboros páclevet, amihez szükségünk van még ugye a fűszerezéshez a borsra, borókabogyóra, babérlevélre és egy kis szárított zöldségkeverékre. Én gyorsan elkezdem és elősütöm a húst. Azért nem sózom ezt a húst, mert a páclé az alapjába véve egy sózott alapokon készül, és ott ez a hús már megszívta magát. Mindegyik oldalát egy picikét átsütöttem, a végeit is egy pillanatra megfuttatom még. Most hozzáadom ehhez a sült olajhoz a cukrot. Nem kell ezt teljesen sötétbarnára pirítanunk, mint általában a karamelt, csak épp egy picit megfuttatjuk a mártásunk színe miatt, mert a vadas az azért nem lenne olyan nagyon szép, hogyha hófehér lenne. Amikor szép, világos barna lesz a cukor, ami most már csak pillanatok műve, akkor hozzáöntöm a sárgarépát, zöldséget és egy picike kis zellert. És ezt az egészet átpirítjuk. És ilyenkor adom hozzá a zöldségszárítmányokat, és ezzel együtt fogom pirítani. Úgy látom, megpárolódtak a zöldségeink. Ehhez most hozzáadom a lisztet. Kicsit összepirítom vele, és hozzáadom a pácolásnál használt zöldségeket, fűszereket, ugye amiben benn van a fokhagyma, vöröshagyma, különböző zöldségek, zeller, fűszerek, borókabogyó, egészbors, babérleveleket már eltávolítottam belőle. Nos, ezt az anyagot beleöntöm egy fazékba, visszahelyezem a húst, és a húsnak megfelelő ideig fogom főzni ezt az alapanyagot. Addig elkészíthetjük hozzá a köretet. Az apróra vágott zsemlekockát sütőbe egy picit átpirítom, kevés lisztet teszek hozzá, egy kevés őrölt borsot teszek hozzá, egy kis metélő zöldségzöldet, nem muszáj nagyon apróra vágni, úgy nagyjából megöregelem, beleteszem a zöldségzöldet, még egy kevés frissen őrölt borsot adok hozzá, és ezt ezzel a lisztes keverékkel összekeverem. Ezt a tojást egy picikét szétcsapom, ráöntöm, és körülbelül 2-2,5 deci vízzel, ugye a mennyiségnek megfelelő vízzel az egészet összekeverem, és körülbelül 10-15 percig hagyom állni, míg az anyag magába szívja a nedvességet. A megfelelő állásidő után kis nedves kézzel és gombóckákat szaggatok,
Mert van, ahol csak egy gombócot adnak, egy jó nagyot, hát annak kell legalább 15 perc. Lefedem, és 8-10 percig fogom főzni. Megfőttek a zsemlegombócok, és szépen kiemelem őket egy tálra, és tálalásig félretesszük. Ameddig van egy kis szabad időnk, vegyünk elő egy keverőtálat, és ebbe készítsük el a sűrítményt. Beleöntöm a keményítőt, a tejszínt, a mustárt, a tejfölt, és egy kevés páclevet öntök hozzá, és ezzel fogjuk majd besűríteni a lepürésített zöldségeinket, és amennyiben nem lesz eléggé savanykás, pikáns ízű a mártásunk, akkor még majd egy kevés citrommal fogom ízesíteni. Megpuhult a hús, kiszedem egy tálra, a zöldséges főzőlevet lepürésítem, kis kóstolás, igen, egy kevés citromra van szükségünk, átkeverem a mixerünkkel. Ugye az elején említést tettem arra, hogy teszünk bele egy kis édes mustárt, azt most itt meg fogom tenni, és ugye az elkészített mustáros, tejfölös, tejszínes, keményítővel elkészített habarással be fogom kötni a mártásunkat. És ugye most egy pár perc forralás fog következni, és utána befejezzük a mártásunk ízesítését, addig felszeljük a húst. A tálaláshoz már előkészültem egy tányérkával, amelyikre tettem szalvétagombócot is, és zsemlegombócot is. Felhelyezem az edényünkre a csodálatos, szaftos húst. Látják, innen lehet látni, hogy ragyogó, szaftos, zamatos a húsunk, hogy a vágás felületen fényes a vágó felületünk. Beforr a mártásunk is. Nézzék meg, milyen gyönyörű színe lett. Ugye az elején elkészített karamelltől és a lepirított sárgarépától. És nem maradt más hátra, mint meg fogom tálalni. Elkészítettük a köretet, rátálaltuk a húst, a csodálatos marhahúst, egy kis tejföl, kis citromkarikát hozzá. Jó étvágyat kívánok!